Mindenkinek van egy útja, amit be kellene járni, és amin kellene haladni. Mindenkinek van egy saját útja, az azt jelenti, hogy saját maga által vállalt útja. Ez a vállalás, ez sok esetben sok embernél azonos. Tehát hogy ő azonos utat vállalt, mint más is azon az úton halad. Tehát hát most gondolj bele, nincs 7 milliárd út vagy 8 milliárd út, hát képtelenség lenne, ezért sok ember ugye azonos utat kellene, hogy bejárjon. De nyilván nem mindenkinek azonos az útja, na most azon az úton sok embernek azonosan kellene cselekednie is, mert ezt vállalta be. Na most tehát a tetteket kellene ott végezni azon az úton, és azon az úton haladni kellene. Tehát nem elég, hogy egy ember rááll egy útra hát az út azért van, hogy haladjunk rajta, és nem azért vannak a feladatok, hogy ne csináljuk. Na most amikor a lábunkról beszélünk, tehát ránézünk a saját lábunkra, akkor ha azzal kapcsolatban bármilyen olyan érzésünk van, magyarul, hogy érezzük a lábunkat, akkor az ember ahhoz kapcsolhatja, hogy az útjával valami baj van. Minél nagyobb ez a rossz érzés a lábbal kapcsolatban, mert ugye az a jó, ha bármire ránézünk, bármilyen testrészünkre ránézünk és nem érezzük. Tehát nem érezzük azt, hogy fájna mondjuk. Tehát nyilván, hogyha megütöd, az egy más kérdés, de ugye hogyha bármilyen testrészedet akkor jól működik, ha nem érzed, hogy működik. Tehát nem úgy, ha már zsibbad, akkor már érzed, hogy zsibbad. Jó? Tehát normálisan működik. Na szóval a lényeg az, hogy ugye egy testrészünk, bármilyen testrészünk, hogyha nem érzékeled az érzékszerveiddel a testrészedet, akkor az jól működik. Na most, hogyha az ember a lábát érzi, tehát a lábával vannak gondok, akkor ugye az arra vonatkozik, hogy az illetőnek a haladásával, az úton járásával, ha vannak kisebb-nagyobb gondok, ha jobban érzékeli negatívan ezeket a lábbal kapcsolatos dolgokat, akkor nagyobb mértékben van ez a probléma. Na most a kezünk az meg a cselekvéshez kapcsolódik, tehát hogyha az embernek a kezéhez kapcsolódóan, ugye kéz, kar, tehát egészen innen a válltól lefele az a kézhez tartozik, ha ott érzünk valami problémát, akkor ugye meg a tevékenységünkkel, a feladatunkkal vannak gondjaink. Na most, de az sem mindegy, hogy melyik oldal, mert a lábnál is megkülönböztetjük a bal meg a jobb oldalt, ami azt jelenti, hogy a bal oldalunk mindig az érzelmi oldal, a jobb oldalunk pedig a külvilági oldal, vagy ugye a nőknél a bal oldal az saját maguk is részben, a férfiaknál meg a jobb oldal saját maguk is részben. Ezért ugye elég jól meg lehet különböztetni, hogy ugye hogyha ez a két testrészünk, illetve összesen 4 testrészünkkel valami gond van, akkor tudhatja az ember, hogy az útonjárás, a haladással vannak gondok, ha láb, ha kéz, akkor pedig a cselekedetekkel vannak problémák. Tehát kezdjük úgy, hogy mondjuk ha valakinek a lábával vannak gondok, akkor vagy nem az útján halad, vagy az útján halad, csak nem halad rajta, vagyis az útján van, csak nem halad az útján. Na most a kezünknél is ugyanez a probléma, csak egy kicsit más, annyi, hogy teszi az ember a dolgát, vagy nem teszi a dolgát. Tehát hogyha beteg, akkor ugye a kézzel van valami, akkor az van, hogy vagy nem jól teszi az ember a dolgát, vagy nem teszi az ember a dolgát. Jó? Tehát innen tudjuk ezeket a dolgokat. Na most ha megnézitek, hát rengeteg embernek van lábkéz problémája.
mondhatnánk azt, mondhatnánk azt, hogy a többségnek. És akkor még van egy probléma, amivel megint csak mondhatnánk azt, hogy a többség küzd, még inkább mondom két probléma, amivel a többség küzd. Az egyik a szív, az a szeretet kérdése, nem ad, nem kap elég szeretetet, hát akkor nem kap az ember, ha nem ad, azért ezt hozzáfűzném még mielőtt bárki ezt félreértené. Ha az ember képes eleget adni, akkor tudni, hogy fog eleget kapni. És a másik pedig a légzés. Légzés, így van, a légzés nehézség. Légzés nehézség, illetve van még egy, keringési problémák. Hát a keringési problémák az alapvetően a hangulatra vezethetők vissza, a szív a szeretetre, a légzés pedig a külvilág és a önmagunk kapcsolatára vonatkozik. Tehát a külvilág és önmagunk kapcsolata. Tehát hogy a külvilággal milyen kapcsolatban vagyunk, hogy egyáltalán vagyunk-e kapcsolatban a külvilággal. Tehát az egyén mennyire van kapcsolatban a külvilággal, vagy mennyire fordult befele és már nincs kapcsolatban a külvilággal. Na most ha megnézitek, akkor gyakorlatilag ezek a betegségek többsége, és ha megnézitek az emberek nagy részét, hát mondhatjuk azt, hogy az emberek nagy része valamelyikkel küzd. Ezek közül valamelyikkel küzd. Na most ha megnézzük, akkor az, hogy az ember a saját útján legyen, amit bevállalt születése előtt, mint lélek, illetve fogantatás előtt, mint lélek bevállalt, ha valaki nincs az útján, akkor szív utána, mint a boci. Ha valaki nem azt a feladatot végzi, mint amit bevállalt, akkor szív, mint a boci. Akkor ha az illető nem kellően szereti az embereket, akkor szív, mint a boci. Ha az illető nincs kellően kapcsolatban a külvilággal, az emberekkel, akkor szív, mint a boci. Ha az embernek nincs eléggé jó hangulata, akkor szív, mint a boci. Tehát ami annyit jelent, hogy hát ha valaki nem tudja, hogy ezek így működnek, a nem tudás az nem mentesítő körülmény. Tehát egy olyan világban élünk, ahol szabad akarat van. Ez a szabad akarat, ez a múlt századtól kezdett el terjedni. Tehát a múlt századtól kezdték az embereknél ezt a szabad akaratot engedélyezni a fentiek. Előtte ez a szabad akarat igazából nem érvényesült. Mert ha valaki, mit tudom én, szegénynek született, akkor szegényként élte le az életét. Ha valaki, mit tudom én, gazdagnak született, akkor gazdagnak élte le az életét. Tehát szabad akarat úgymond hiába létezett, igazából nem nagyon tudták gyakorolni az emberek. Ez a szabad akarat a múlt századtól kezdett el érvényesülni, és ha megnézitek, a múlt században szabad akaratból rengetegen lettek úgy gazdagok, hogy nem gazdag családból származtak. Sőt, ha ma megnézzük a gazdagok, a jelenleg gazdagok egy részét, vagy akár nagy részét nézzük, akkor az gyakorlatilag, amit ami mondjuk a családja vagy ő 100 évvel ezelőtt még nem volt gazdag. Tehát magyarul a múlt században vált gazdagga a családja, vagy esetleg ő saját maga. Tehát a múlt századtól lehetőség arra, hogy az ember olyan dolgokat is tegyen, amit előtte nem tehetett. Na most, ami azt jelenti, hogy lehet ezt megcsinálni? Tehát hogy lehet, hogy a múlt századig csak az lehetett az ember, ami volt, és a múlt század olyan 20-as évek után
inkább úgy mondanám az első világháborút követően pedig hát gyakorlatilag szabad akaratból bárki megváltoztathatja az életét. Na most ahhoz, hogy az ember megváltoztassa az életét, egy nagyon fontos dologra szükség van: tudásra. És ezt a tudást, ezt az első világháború végéig teljesen eltitkolták. És egyesek elkezdtek keresni tudást, és hozzájutottak tudáshoz, és aki hozzájutott tudáshoz, az megváltoztathatta az életét. És mindenki, aki szabad akaratból, hiába szegénynek született, nem szegényként élte el az életét, az azért nem, mert olyan tudáshoz jutott, amihez előtte az emberek nem juthattak. És ezt nem a keleti társadalomban tudták megcsinálni elsősorban, tehát nem a szocializmusban tudták megcsinálni, tehát nem Oroszországban vagy azokban az országokban tudták megcsinálni, ami a szocializmust követte, ahol tiltottak voltak bizonyos irodalmak, hanem azokban az országokban tudták megcsinálni, ahol nem voltak tiltva az ilyen írások, írásmű, irodalom. Tehát ahol az emberek elkezdhettek tudásra szert tenni avval kapcsolatban, hogy mondjuk hogyan léphetnek ki abból a idézőjelben komfortzónából, amiben születtek.